Számos emléktábla díszíti a mögöttem látható épületet, az Akadémia utca 1 szám alatti házat, amely valamikor az István főherceg szálloda volt. És hát egy emléktáblát azért hiányolunk a Wesselényi, Klapka, Bem József, Gundel János emléktáblák mellől, mégpedig azt, amely arról emlékezne meg, hogy itt alapították a Magyar Labdarúgók Szövetségét 1901. januárjában. Erről a történetről fogunk most beszélgetni Lassip Gábor sporttörténésszel. Kezdjük a 120 évvel ezelőtti események felidézését a helyszín jellemzésével. Miként festett a 20. század fordulóján a manapság a Fővárosi Önkormányzati Rendészeti Igazgatóság otthonául szolgáló épület? A legfontosabb különbség a jelenlegi állapotokhoz képest az volt, hogy az épület az csak 2 emelet magasságú volt, jelenleg is remekül látszódik az eredeti párkánymagasság, és csak 2,5 évtizeddel később épült rá a 3. és a 4. emelet. Ezen kívül a bejárata az ugyanott volt az épületnek, ahol jelenleg is, tehát itt az Akadémia utca felüli oldalnak a tengelyében, és a bejárattól szemből nézve balra volt megtalálható Gundel János étterme, benne Mikszáth Kálmán és baráti körének a külön termével, amit egyébként Mikszáth portréja és Mikszáth regényeinből vett jelenetek díszítettek. Míg itt a másik oldalon az egykori Béla utca és Akadémia utca sarkán, jelenleg ez a Béla utcából ugye Vigyázó Ferenc utca lett, ezen a sarkon volt megtalálható a szállónak a kávézója, és a kávéházban is több különterem volt, több egyesület működött itt, és rendkívül népszerű volt a pesti polgárság körében. Érdemes alaposabban is elmerülni a Citterbart Mátyás tervezte 1835-ben elkészült klasszicista épület történetében, amely alapján a Magyar Futballszövetség ugyanott indult útjára, ahol Petőfi Sándor katonai pályája. Folytonosságot keresni persze anakronisztikus játék csupán, mégis a szabadságharcban odaveszett költő tudtán kívül a későbbi futballisták lelkesedését is megénekelte, amikor így írt: "Stig kedves helyek, ahol számtalanszor mulatoztunk, vagy nagy körbe leülve, vagy a labdát veregetve." Ahogyan magáinak érezhette a tribünök népe a következő Petőfi verssort is: "Gyönyör nekem a játék láthatása." 1848-as forradalom alatt különösen fontos szerepet töltött be az épület, ugyanis több minisztérium is itt működött, valamint toborzó iroda, úgyhogy Petőfi Sándor is például itt csatlakozott a Magyar Honvédséghez. Ezen kívül több ismert személy is élt itt, tehát például a szabadságharc időszakában Kossuth Lajos édesanyja is itt lakott. Őt nagyon gyakran köszöntötték virágokkal a pesti polgárok. Valamint itt élt a szabadságharc időszak alatt Bem József tábornok, valamint a szabadságharcot követően egy másik tábornok, Klapka György. Ő itt is halt meg egyébként. A szálloda az igazából az 1890-es években lett igazán népszerű, amikor egyrészt a Lánchíd közelsége, másrészt a szállodat már körben vevő város, harmadrészt a Tudományos Akadémiának a közelsége, az egy nagyon felkapott helyé tette, nem is feltétlenül magát a szállót, hanem a szálloda aljában megnyílt Gundel János által üzemeltetett éttermet, valamint a kávéházat. Az MLS alakuló ülését 1901. január 8-án hívta össze az előkészítő bizottság nevében Iszer Károly elnök és Horváth Ferenc titkár. Meghívó a Magyar Labdarúgók Szövetségének Budapesten 1901. évi január 19-én szombaton este 8 órakor az István főherceg szálloda különtermében 5. kerület Akadémia utca 1 szám alatt tartandó alakulók közgyűlésére. A terem, ahol vagyunk, az a szállónak a külön terme, és ez volt az a terem, ahova 1901. január 19-ére összehívták azt a alakuló közgyűlést, aminek a végén kimondták a szövetségnek a megalakulását. A sporttörténeti kulcsmozzanat előzményeit illetően legfőképpen talán a budapesti futballmesék Markó utcai epizódjában felelevenített eseményt, a BTC futballcsapatának 1897-es megalakulását kell kiemelnünk, na meg a Sportvilág című lap népszerűsítő tevékenységét.
1897-ben még csak 2, 1900-ban már több mint 90 nyilvános mérkőzést játszottak a városban, és ezek a mérkőzések ezek még barátságos mérkőzések voltak. Viszont fölmerült az igény arra, hogy a klubok azok valamilyen szervezettebb formában játsszák ezeket a találkozókat, tehát vagy egy kupasorozatot, vagy egy bajnokságot írjanak ki, és ebben mérjék össze a tudásukat, ne pedig csak ad hoc jelleggel. És igazából ez az igény az, ami előkészítette a szövetség megalakulását, ami pedig az 1900-as év végén fogalmazódott meg, amikor is december 22-én összehívtak az egyesületek a Ferencvárosi Polgári Körben egy megbeszélést, ahol az aktív futballkluboknak a vezetői delegátjai egyeztettek arról, hogy hogyan is lépjenek tovább ebből a jelenlegi állapotból, hogy folyamatosan újabb és újabb klubok alakulnak, rengeteg a mérkőzés, de igazából szervezetlenül zajlik mindez, a klubok egymással állapodnak meg az időpontokról, a játékvezetésre különböző egyéb kluboknak a rutinosabb tagjait kérik föl, és egyes játékosok akár több klubban is szerepelnek. Tehát egy szervezetlen, de egyre népszerűsödő sportágról beszélhetünk. Mint Lassip Gábor kiemeli, a decemberi előkészítő ülésen dilemmát jelentett, hogy egy alkalmi bizottság által felügyelt bajnokság kiírása, vagy az irányítás központilag magára vállaló, a szabályok kidolgozását, a bajnokság szervezését és a további teendőket egyaránt kézben tartó futballszövetség megalakítása lenne-e a megfelelő lépés. Volt egy olyan felszólalás, mégpedig Pobuda Tivadar, az Atlétikai Szövetség képviselője részéről, miszerint az Atlétikai Szövetség szeretné, hogyha a labdarúgók az ő berkein belül alakítanának egy alosztályt. És ez döntötte el a dilemmát abba az irányba, hogy a labdarúgók mindenképpen függetlenek akartak lenni, nem akarták, hogy az Atlétikai Szövetség beleszóljon a futball sorsába. Ez döntötte el azt, hogy nem a bajnoksággal fognak foglalkozni, hanem azzal, hogy megalakítsák a labdarúgók szövetségét, és majd ez a szövetség intéz minden további lépést. Az alakuló közgyűlés elfogadta a szövetség szabályzatát, egyesületenként 10 koronában állapította meg a fizetendő éves tagdíjat, és megválasztotta a tisztikart is. Az elnöki tisztségre Jász Géza kapott megbízást, alelnöknek Zsilmó Ferencet és Füzesséri Árpádot választották, Iszer Károly a szövetség úgynevezett tiszteleti tagja lett. A történeti hűség kedvéért nem árt felsorolni a millenárist fenntartó Budapesti Versenypálya Szövetség mellett, melyik 13 klub képviseltette magát az MLS születésénél. A labdarúgás az elmúlt 100 esztendő alatt örökre beleívódott gondolatainkba, értékrendünkbe. A futball átalakította szokásainkat, szabadidőnk eltöltésének a módját, de hogy más nem mondjak, jelentős hatással volt a magyar nyelvre, jelképvilágunkra és művészetünkre is. Arra pedig a mai napon különösen büszkék lehetünk. A magyar labdarúgás nagyban hozzájárult ahhoz, hogy ez a gyönyörű játék ismert és népszerű legyen az egész világon. A gondolatokat a Madágy Színházban tartott 2001-es centenáriumi ünnepségen fogalmazta meg Bozóki Imre. Az MLS akkori elnökének érdeme, hogy némi frissítéssel visszahozta az alapítók eredeti 1901-es címerét. Jelképmentő kezdeményezéséhez az Olimpiai és Sportmúzeumtól kért segítséget. A múzeum nagyon szolgálatkész volt és nagyon segítőkész volt, és előkeresték azokat a régi címereket, régi jelvényeket is, úgy emlékszem, hogy találtak, amelyek annak idején a labdarúgó szövetségnek a szimbóluma volt. És akkor én azt vittem az elnökség elé, hogy azt a címert, ami akkor éppen aktuális volt, és ami az elmúlt rendszerhez kapcsolódott, hogy azt cseréljük le, és kapja vissza a labdarúgó szövetség azt a címert, amit az alapításakor kitaláltak a szövetség alapítói. Régi, illetve az a címer, amit lecseréltünk, ez gyakorlatilag egy ilyen mondhatom azt, hogy inkább egy ilyen posztkommunista jellegű jelvény volt. Ugye benne volt a piros, fehér, zöld a zászlónknak a színei, és fölül egy labda volt, amit emlékeim szerint volt olyan, aki azt mondta, hogy annak idején csillag volt rajta. Én már csak ezt a labdás
címert tudtam megszerezni, és ez volt az a címer, ami akkor aktuális volt, mikor engem megválasztottak. A Magyar Labdarúgó Szövetségnek a régi címere, az pedig az ország címeréhez kapcsolódott, ugyanúgy benne van a kettős kereszt, benne van a piros-fehér sávos zászló, benne van a zöld halom, és egy futballlabda alul a halom mellett. Ez volt a régi, és tulajdonképpen ezt hoztuk vissza egy kicsit modernebb labdával, amit úgy tudom, hogy a közelmúltban visszacserélték a régire, tehát ennyi a változás, és ez lett a szimbóluma a Magyar Labdarúgó Szövetségnek a legnagyobb örömömre. A centenáriumi év során a Madách Színházban, a Lajos Mizsei Tanyacsárdában és a Népstadionban is tartott a szövetség ünnepi megemlékezést, a német válogatott elleni 5-2-re elveszített mérkőzéssel pedig a pályán is megmutatta felemás arcát a magyar futball. A stadionnál akkor avatták fel József Blatter FIFA elnök részvételével Mihály Gábor szobrászművész alkotását, a talapzatán a válogatott játékosok nevét rögzítő kompozíciót, a Magyar Labdarúgás szobrát. A centenáriumi ünnepségeket a Szepesi György vezette szervezőbizottság meghívására a futballvilág számos hazai és nemzetközi híressége megtisztelte. Az aranycsapat tagjai mellett jelen volt például Michel Platini és Franz Beckenbauer is. Felvetődik a kérdés, ha visszatekint az immár 120 éves időszakra, miként értékeli a szövetség korábbi vezetője az MLS magyar sportéletben, közéletben elfoglalt szerepét? Én ahogy visszagondolok, és ahogy a korábbi évek közgyűlési jegyzőkönyveit és az egyéb régi MLS-es iratokat olvastam, egyrészről a Magyar Labdarúgó Szövetség az mindig a sportszövetségek között az első szövetség volt, a húzó szövetség volt. Nyilvánvaló, hogy abban az időben az állami támogatás és az állam az közel sem támogatta úgy a labdarúgást, mint mondjuk ma. Érdekességként hadd meséljem el, hogy egy 2002-es vagy 3-as közgyűlésen felolvastam egy 1925-ös labdarúgó szövetségi közgyűlési jegyzőkönyvet. Ebben nyilatkoznak a klubvezetők, hozzászólások, hogy nincs pénz, nincsenek nézők, a politika nem támogatja a futballt, és tulajdonképpen akkor mindenki megdöbbenéssel hallott, hogy ezt 1925-ben is ezt mondták, és tulajdonképpen emellett, hogy mindig gondok voltak és problémák, de szerintem az mindig lesz is, azért a Labdarúgó Szövetség és a labdarúgás az mindig az első számú sportág volt Magyarországon, és szerintem az is marad.